Die Präsentation des Volkstanzensembles Grenzen aus Bonnhead verschönerte die Eröffnung der seit Jahren laufenden Programm des Deutschen Kulturzentrums. Mit dieser seit 2008 laufenden Ausstellungsreihe möchte das Zentrum mit Hilfe der Künstler ein möglichst breites Bild der Vergangenheit und Gegenwart Deutschlands zeichnen. 2008 óta minden évben megrendezésre kerül ez a verseny. Archív kategóriában, fotókategóriában és képeslap kategóriában lehet rá nevezni, és a végén pedig egy nagy díjátadóval zárjuk mindig a versenyt. Az ország minden területéről neveznek a versenyzők, sőt, van, amikor még külföldről is érkeznek képek hozzánk. A különlegessége az itt látható kiállításnak az, hogy több bonyhádi vonatkozású fotográfusnak az alkotásai is láthatóak, tehát Tolna megyei fotók is láthatóak. Mindig nagyon örülünk, hogyha egy-egy település bemutatkozik, vagy egy-egy régió bemutatkozik. Például itt emelném ki a gyógyfűcsokor szentelést is, ami egy blikkpunktos fotó kapcsán vált számunkra is ismerti. Nem maga a hagyomány, hanem az, hogy itt Bonyhádon ezt még mindig ápolják. Tehát különböző ilyen kis apró különlegességek, ínyenségek kerülnek elő egy-egy verseny során. Jelenleg itt a 2019-es évadnak a képei láthatók. Egyébként minden évadról készül egy összeállítás, és azok pedig járják az országot. Tehát például a 21-es évad az tegnap volt Babarcon, és hát most ez a kiállítás most egy darabig itt lesz Bonyhádon, aztán pedig megy majd tovább különböző településekre. Anhand der Bilder kann der Betrachter einen Einblick in das Leben kultureller Gruppen in Deutschland gewinnen. Aber auch die angefangenen Momente traditioneller Sendungen fließen in die Sammlung ein. Amit mi a legjobban szeretünk, az amikor egy-egy életképet láthatunk, amikor elkap a fotós egy pillanatot, egy felhőtlen, egy boldog pillanatot, vagy akár egy szomorú pillanatot, olyan pillanatokat, amik hozzátartoznak az életünkhöz, ami a németséget is, és a kisebbséget is, hát különböző oldalairól mutatja meg azt, hogy tudunk sírni, tudunk nevetni, tudunk ünnepelni, de ugyanígy nagyon dolgos népcsoport a német nemzetiség, tehát nagyon sok olyan kép is készül, ami munkaközben ábrázolja a németség tagjait, és nagyon-nagyon érdekesek az archív fotók. Ott különlegesek azok a képek, amik nem beállított fotográfiák, hanem amik tényleg egy-egy pillanatban, egy élethelyzetben kapják el a fotónak az alanyát, úgymond. Tehát van így például olyan fotónk, ahol Törökországban dolgoznak éppen sváb vendégmunkások. Tehát ilyen archív fotót is küldtek már be, vagy olyat, akik a kitelepítés után Németországból hazaküldték az első fotót magukról, az új, hát az kijelölt lakhelyükről. Úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon különleges alkotások érkeznek, és azt gondolom, hogy a segítségüket tényleg jobban megismerhetjük a múltunkat, és egyben a jelenünket is, és ez mind bizakodóan, azt eredményezi, hogy bizakodóan tekinthetünk a jövőbe is. Bilder sowohl von Professionellen als auch von Amateurkünstlern bringen Farbe in die Präsentation. Das Zentrum stirbt nicht danach, nur die Arbeit professionellen Fotografen zu präsentieren. Da die Ausstellung viel interessanter ist, de jeder festgehaltene Moment öffentlich gemacht werden kann. Itt ennél a versenynél nem csak az számít, hogy a legprofi beállítás, a legjobb fényviszonyok jelenjenek meg egy képen, hanem az, hogy az elkapott pillanat az, amit szeretne megmutatni a fotós, amivel szeretné egy kicsit közelebb hozni hozzánk a német nemzetiséget. Ez is hozzájárul ahhoz, hogy végeredményben első helyen hozzák ki, kategória győztesként hozzák ki a versenyzőt. De ami még fontosabb, hogy bár versenynek van elnevezve a blikkpunkt, ez nem jelenti azt, hogy versenynek kell lennie, hiszen ez egy különleges képanyag, ami így összeáll. Most már több mint 4000 fotónk van az archívumunkban, és azt hiszem ez a kincs sokkal fontosabb annál, hogy arról beszéljünk, hogy egy verseny volt, és ki nyerte meg az adott évadot. Minden évadból vándorkiállítás készül, ami bejárja az országot, és néhány évvel ezelőtt összeállítottunk egy exkluzív anyagot is, ami pedig vászonképekből áll, tehát 60x60 centis vászonképek, amik szintén kiállításra kerülhetnek olyan galériákban, ahol megfelelő hely van ehhez. A blikk.hu honlapján visszakereshetőek az egyes versenyévadoknak a képei, tehát folyamatosan lehet nézegetni az archívumot nálunk, és keresgétni a képeket. Másrészt kiadtunk már 2 fotóalbumot is, ami az első 5 év és a második 5 év 100 legszebb fotográfiáit tartalmazza. Ezeket főleg nemzetiségi oktatásban használják, de nagyon szeretik ajándékozni rokonoknak, barátoknak, és hát tényleg egy kis kincses tár, amit imádnivaló, hogy fellapozni alkalmaként, és belenézni, hogy ki milyen fotókat küldött be az adott évben.